Sziasztok mind, akik éppen engem néztek. Én Zoli vagyok, és ez itt a De most őszintén. Gyorsan megnyugtatok mindenkit, hogy most már nem fogok harapni, eltérően az előző rövid kis videóimtól, ahol ugye azzal farkaskodtam, vagy ahogy egyesek fogalmaztak, büdösborszkodtam, hogy kéretlenül az emberek a nyilvánosság arcában nyomtam a saját igazságát, a saját kimondatlan igazságát. Most csak saját igazságomat fogom kimondani, pontosabban felolvasni, mégpedig azt a cikket, amely frissen jött ki a sütőből, még meleg, nemrég küldtem el az egyik népszerű országos online magazinnak. Mit ér ez egy vibrátor? Ennél hülyébb kérdést keveset hallani manapság. Hiszen a címben jelzett szexuális segédeszköznek nem az a dolga, hogy érezzen, sokkal inkább az, hogy éreztessen. A felvetés akkor nyer értelmet, amikor ebben a kiszolgáló szerepben egy emberi lény jelenik meg. Anélkül vállalva a méltatlan feladatot, hogy arról a leghalványabb fogalma lenne, legalábbis kezdetben. Érzi persze, hogy valami nem stimmel a másikkal, ám ez a fajta idegenség annyira megfoghatatlan és olyan ügyesen van elrejtve a bántalmazott, elesett gyermek állarca mögé, hogy bűnös kegyetlenségnek tűnik a segítő kéz kinyújtását elmulasztani. Amikor pedig ez a kéz azon kisújnak bizonyul, melynek felfalása után az egész kar és annak gazdája is bekebelezésre kerül, már késő. Nagyon késő. Annyira, hogy a Woody Allennek tulajdonított kijelentést a helyzethez adaptálva, azon klub tagjaként ébredsz fel egy borús reggelen, amely emberi mi voltodra appellálva addig manipulált, amíg nem csatlakoztál hozzá. Akár akartad, akár nem. Az engem beszippantó klub 3 tagból állt. A szó szerint halálig tartó önfeláldozás mélységéig szolgalelkűvé alacsonyodó apából, a szó szerint gyilkos módon istentudatú orvosanyából és az általuk szó szerint biodíszletként, státuszszimbólumként legyártott és üzemeltetett lányukból. Utóbbi volt az, aki idejekorán már kamaszként beletanult mások testi-lelki vibrátorként való megszerzésébe és működtetésébe. Hathatós szülői segítséggel mesteri szintre fejlesztve az elfogyasztásra kiszemelt emberpéldányok kiválasztásának gépies folyamatát. Mit érzek, mint vibrátor? Érzem, hogy az elem lemerült. Teljesen. Érzem, hogy amint az energia hiányt jelző fény kigyulladt a homlokomon, a kedvesnek halucinált gazda, a beteggé nyomorított királyleány megragad és belevág a penészes takonyán rohadt pizzahéjakkal teli kukába. Érzem a többi, szintén szottyosra szívott ember üres lelkének holtsúlyát, amint maradványaimra halmozódnak a vámpír gyermek személygyűjtőjében. Érzem ennek a jeltelen tömegsírnak a jeges, gyomorforgató bűzét, amint igyekszik a halál tanúskodásra alkalmatlanná némító sötétségébe rántani. Amíg pedig ezt még érzem, addig arra is van energiám, hogy sikolcsak. Nem magamért, azokért a másokért, azokért a valakikért, akik utánam kerülhetnek célkeresztbe, akadhatnak horogra gyilkosom pokolbéli halászlevébe való belefőzésre kiszemelve. Utolsó leheletem egy térképregény. A még megmenthetőknek szánt útikalauz, melyet azzal a szándékkal bocsátok a világ rendelkezésére, hogy példámból, történetemből okulva képessé tegyem embertársaimat a vibrátorsors időben való felismerésére és elkerülésére. És eddig a cikk, és ha most valamiféle csalódottságot vélsz érezni, amiért reklámnak tűnik a könyv megjelenítése miatt ez az egész videó, akkor megnyugtatlak, hogy nem arra akarlak rávenni, hogy pénzt fizess azért, hogy ezt elolvashast. Hát hiszen a YouTube-on, saját előadásomban a teljes könyv ingyen hozzáférhető. Havonta egyszer jelenik meg mindig a következő fejezet. Az ütemezés szerint 2025, tehát jövő év október lesz az utolsó, amikor a 21-22. fejezeteket majd
nyilvánosságra fogom hozni és publikálni fogom. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!